Itt a példa. Ez a napi minimum. Egyszer az kevés. De fél nap volt. Ez kevés. Itt az érettségi bizonyítvány a kezükbe lesz, és nincsen mögötte tudás. Aki nem látja a logikai összefüggéseket, nem mehetnek ma haza. Nem mehetnek haza. Itt marad mindenki. Jó, talán visszajöhet a helyére. Akkor mivel foglalkoztunk a mai órán? Hogy elvesz hát az idő. Igen, következő a késre nem kell egy kis szépni fogok egy kis